Mint látható, most komolyabb témáról szeretnék beszélni. Máltai Szeretett Szolgálatnál voltam önkéntes, innen van a kereszt a sapkámon, és nagyon sok oldalon felteszik a kérdést, hogy adok-e pénzt a hajléktalanoknak. Hát megválogatom, általában a moderától függ, majd nem attól függ, mire költi, mert az már nem az én feladatom elbírálni, arra van egy mindenható. És hogy is kerültem tulajdonképpen a Máltai Szeretett Szolgálathoz. Imádkoztam a hajléktalanoké, hogy segítsen rajtuk a Jóisten. És így ilyen, hát belső készítésszerű hang volt, hogy igen, rendben van, de az ima még jó. De mit teszek értük? Azon kívül, hogy az apró pénzeimet esetleg odadom nekik. És akkor egy templomba jártam, és ott láttam egy kiírást, amiben azt írták ki, hogy önkénteseket vesznek fel. Elmentem, 2 hónapig tartott ez az önkéntesség. Azt nem részletezem, hogy miért jöttem utána el, de körülbelül 200 hajléktalant ismertem meg ott. Kentem a margarinos kenyeret, amit kaptak, vagy ha főztünk nekik tésztát, esetleg teát, azokat készítettem, és elég sok diplomást is találtam közöttük, mivel a nevüket fel kellett írni, és tüdőszűrős papírjaikat kellett először megmutatniuk, ezt kellett megnézni. Nem volt nehéz a feladat, és egyszer történt egy olyan, hogy egy Pali bácsi nevű ember belecsinált a szennyes tartóba. És hát mentünk van kitakarítani, akkor elénk állt egy fiú, és azt mondta, hogy nem, ti ne, a ti kezeteket ebbe nem ocskoljátok be, majd én megcsinálom. Aztán hát mi is abba kedveskedtünk ennek a srácnak, hogy kávét főztünk, persze ő hozta a kávét, mondjuk, azt nem tudtuk mindenki finanszírozni, de ő volt az egyetlen, akinek főztük a kávét, és tehát egy nagyon értelmes fiú volt. Találkoztam nagyon sok értelmes emberrel, nagyon sok link emberrel. Egy emberrel találkoztam olyannal, aki azt mondta, hogy én magam tehetek arról, hogy hajléktalan vagyok, mert nem figyeltem anyámra és a feleségemre. Nem is volt alkoholista. Tehát valahol ez a mai gyűlölködés és a kutyákba való beleszeretés valahol nekem nem tetszik. A kutyának is megvan a helye az ember életébe, de ez a probléma, ami van, társadalmi probléma, de ha a hajléktalanság, de ha mindannyian tennénk valami picit ez ellen, akkor azt hiszem, hogy könnyíthetnénk a sorsukon, vagy legalábbis valamivel előrébb juthatnánk, ha nem gyűlölködnénk, vagy csak véleményt mondanánk róluk. Ennyit szerettem volna erről mondani.